Tisztelt Ada község polgárai, kedves adaiak, moholiak, törökfalusiak, völgypartiak és valakaisoriak! Ez a hét is mozgalmasan telt el, a VMS Adai szervezete a polgárokkal való szorosabb kommunikáció jegyében dolgozott és kampányolt. Fontos számunkra elmondani az üzenetünket, terveinket, de még fontosabb meghallgatni önöket. Ennek jegyében hétfőn megérkezett hozzánk a VMS kampánybusza, amely ismételten találkozásra adott alkalmat Adán és Moholon. Szerda délután több civil szervezet képviselőivel, vezetőivel kerekasztal beszélgetést tartottunk a civil szféra gondjairól, terveiről, elvárásairól a következő önkormányzat felé. Csütörtök este 7 órakor tartottuk meg a VMS Ada községi önkormányzati programjának bemutatóját. A nagyszámú résztvevő előtt prezentált program több hónapos munka során formálódott, munkacsoportjainkban több mint 60 ember dolgozott és alkotta meg végül egy sikeres község alapját jelentő cselekvési tervet. A program mindenki számára elérhető, megtalálható egyrészt a VMS Ada Facebook oldalán és blogunkon. Nyomtatott formában pedig aktivistáink igyekeznek eljuttatni önökhöz, és igényelhető a VMS irodájában is. Készek vagyunk a községi vezetésre. Van tervünk, vannak jó szakembereink. Kérem ezért önöket május 6-án jöjjönek el szavazni a VMS-re, hogy valódi változás legyen községünkben. A képernyő bal sarkában láthatják azokat a számokat, amelyeket karikázni kell. Az önkormányzati listán a 2-est, tartományi egyéni listán szintén a 2-est jelöltünk Illés Ferenc. A tartományi listán a 9-est és a köztársasági listán is a 9-est kell karikázni, elnökjelöltünk pedig tudják, Pásztor István, ő a 11. sorszámú. Szép idővel jön a május, a jövő hét május 1-én családi majális tervez a VMS az Adica területén a medencéknél. Számos programmal, foglalkozással és természetesen ebéddel várjuk önöket. A rendezvény mindenki számára nyitott és ingyenes. Május 2-án a VMS kampányzárója Magyar Kanizsán lesz, ahol fellép Keresztes Ildikó és a Neoton família. Május 4-én, pénteken, Szabadkán az 50 éves Omega zenekar lép fel. Erre az alkalomra a VMS Adai szervezete is indít buszokat. Jelentkezni a VMS irodában és a Facebookon lehet. Rendezvényeinkre mindenkit nagy szeretettel várunk, a viszontlátásra jó egészséget!